sapkát, mert próbál megfejezni ezt a hangtárat, ez Sanyi bácsi. Így megyek hátra, ami meglát, azt mondja, nézzük egy asztalos. Mindegy lényeg a hangtárat, az égháza, de nem van, amit nem ügyelem, mert ugye ő hagyja a zsebnél. Amúgy valaki ismeri, aki tegye fel a kezét, aki ismeri Rózsamomit. Oké, elég lesz. Ma reggel 5-kor keltem, mentem gyakorlatra. Nagyon korán jöttünk. Személyekre a Csabihoz, hogy elvélyezett röpít, mert nem volt tiszta. Megyek a Csabihoz is segítenkedek. Ennyit hallott Csabi mögöttem. Mondom, én is erre gondoltam. Mindegy az okvit elvettem, jöttem ki, bekapcsolom a rádiót, mert kicsit jó, mira. Mondom, basz meg, neked is ilyen korán kellett feltennem. Aztán így késve érkeztem, mivel még megszülöttem mindent, így rohanok be az órára, így megállt a ajtóba az igazgatóhelyettes, megáll előttem, napszaknak megfelelően köszön, nemnek, kornak megfelelően szólít meg. Hello. Én nem számítottam, mert mondom, tanár úr, én sietett. Azt mondja, van valami bejelenteni való? Hát én nem okoztatátok, ezt szoktam csapni, azt mondtam, megkaptam a nagy névére. Az igazgató helyettesnek azt mondja, a nagy névémet? Miért pont a nagy névémet? Nem azt, hogy azt megtudtam, a nagy névémet. Mondom, anyád már foglalt volt. Aztán azt mondtam, hogy nagyon kell sietnem, azt mondta, na jó, menjen gyorsan, de lassan. Utána átmentem a barátomhoz, ittunk Coca-Colát, azt mondja nekem ilyen 3 perc múlva, de napszemüvegben van a nap. Mondom, tényleg? Hol? Mit hisz? Adjál nekem is. Azt mondja, te hülye, a kólás szobozom. Tényleg. Mondom, te, a nap mi süt a szemébe? De megfejtettük, azt mondta a haverom, hegyez a nap. Utána mentünk szánkózni. Ja nem, ez tényleg volt, mentünk szánkózni. Azt mondja a haverom, hogy ő járni se tud, elkezdő szánkózni, így ment egy kis, nagyon fájt utána a feneke, és jöttünk ki óráról, és így jött ki így. Én meg nem tudtam megállni, ott volt az igazgatás, hogy ne így jöjjek ki számot. Szeretnék folytatni ezt filozófikus viccel, itt a kisebbek fogják be a fülüket. Félapó van, a Mikulásot beszalad Pistike, ráüteszi a Mikulás a lábára, megcsavarja az órát, azt mondja neki, na Pistike, mit kell karácsonyra? Azt mondja, Nuni! Elfelhősödik a Mikulás arca, és azt mondja neki Pistike, és nem mondta, hogy nincsen, érzem az ujjadon. Nekünk volt egy barátnőm, több is, hát nem. Volt egy barátnőm, és amikor megismertem, messziről volt a legszebb, most már messziről is alul néz ki. Jól elmette a távolság meg a sötétség. Na mindegy, elmentünk egyszer így bulizni, egy házi bulin, elment vécére, mert fájt a szemeke. Elment vécére, én így ülök itt a széken, odaint az ember, csak azt mondja, ne haragudj vele, nem százszor senki. Mondom, nem. Azt mondja, akkor adnak felé több is főni. Ja, még visszakapcsolódnák a tévére, van a Nationality-n ez a House-Made, hogy hogyan készült, annak szabítának mondom, hogy House-Made egyenlő hogyan készült-e. És ott van ott olyanokat, ilyen használati tárgyakat mutatnak, hogy hogy készült, mint a podcast, amit nem használtok, vagy a szappat. És azt nem szeretem benne, hogy van mondjuk, hogy berakjuk a fadarokat egy külön ilyen célra kifejlesztett képbe. Tudod, ez a kép hogyan készül, senki nem mondja, csak hogy berakják, és meg ilyen normálisan. Aztán jók ezek a rendőrök nagyon futászik. Amikor volt ez a meleg felvonás a rendőrüknek, ne dobáld a buzit, ne dobáld, mit dobálsz, buzi vagy? Csak kifelejtettem. Aztán Elvis Presley halott, Michael Jackson halott, Jimi Hendrix halott, nekem is fájt a hátam. Aztán van egy barátom, aki festőművész, és néztem a képeit. A képeinél nagyon szép, már felnőtt, nagyon szép gyerekek voltak rajta, de az ő gyerekek nagyon ronták. És kérdeztem tőle, hogy ez hogy van? Hát azt mondja, hát a képeket nappal csinálom, a gyerekeket meg éjszaka.
egy kis politikát a felnőtteknek, egy kérdés, hogy hívják az MSZP jövendőmondóját? Balajós. És amikor itt próbálgattunk, ugye először egy próbálgattam, nem látszik, tudom, de egy próbálgattunk, és próbáltam megnevettetni akkor is az embereket. A Ricsi meg verselt, de ő énekelni is fog, és mentünk ki, és a Ricsi megállít, azt mondja, ne haragudj, Dávid, de miért kellett nevetned, amikor a verset mondtam, és sem nevettem, amikor te próbáltál. Ez lesz az utolsó, visszavágtam neki, ezzel köszönöm a figyelmet, mondom neki, mert ugye ő énekelni is fog, te miért énekelsz? Azt mondja, engem egy belső hang ösztönöz arra, hogy énekeljek. Mondom, a belsővel nincs is semmi gond, csak a külső.